Na sziasztok srácok, az Illen B. Dani. Nem tudom srácok, hogy a hangos-e, várjatok. Ja, hangos. Na srácok, nem tudom, itt lesz velünk B. Marci. Köszönjük szépen. Sziasztok! Na srácok, nem... Na, és itt vagyok én ebben a shotgunos faszi, és itt van velünk már ez a fehér menő gyerek, ez a fekete rövidnadrágú B. Marci. Nézzetek, mint király. Hát de nem látom, hogy mozogsz, Geci, a másokat látom. Na ezt látom, ahogy így táncolunk, na. Amúgy srácok, ma nem használhatjuk, srácok, az erőnket, szóval ti nem tudjátok, van egy ilyen ebben a játékban, hogy ilyen erő. Igen, srácok, hasonló, mint a Fortnite. Na, várjatok, srácok. Nice! Amikor... Te itt mit boxolsz, te noob, te csicska? Mit boxolsz, te? Na, hol vagy, te csíra? Geci, hallod? Amúgy srácok, azért ilyen rövid a hajam, mert ugye levágták a fodrászom. Ez a bölcselmélyű fod. Te itt mit boxol? Na, fogadjunk be, Marci, hogy én ide. Gyere, nézd. Gyere. Úgyis van 26 percünk, addig figyelj. Addig fogadjunk, hogy... Jaj. Hogy én erre a tetőre így felugrok valahogyan. Tudj, ja. Várjál. Ó, majdnem. Várjál. Ja, másköz, Marci, hallod, a másköz. De menjünk is. Jó. Amúgy srácok, nem sokára itt a hátam mögött lesz itt háttér, nem tudom milyen háttér lesz, de lesz. Itt vagyok én, ugye srácok, itt én vagyok az első Amúgy a srácok B, Marci, várjál, nem Marci, hadd mutassam be a hajót. Látjátok srácok? Hová menjünk, Marci? Nem tudom. Menjünk Ruínes. Vagy az is jó. Yes! Oh my god. Ez amúgy srácok lehet úgy görögül. Ja. De úgy képzeljétek el srácok, így játszottunk így videón kívül. Ja, mindig játszunk srác. Még reggel, és tudjátok mi történt? A Danit lelőtték, és én meg lelőttem a... Ja, B. Marci itt elsőnek. Játékos. Ez a hülye cittyas, ezt nem hiszem, ez a hülye... Ugye srácok, én már valamelyik nap... Sorsotlát nem szól. Már nyár óta játszunk-e... Marci, most melyik legyen? A shotgunos vagy a izé? Hát inkább shotgun. Jó srácok, nem használhatunk shotgun. Ki ez a tetőfedő? Dani? Ezt te vagy. Ja, srácok... Villát lehet használni. Villát? Hát most lehet. Jaj, de kemény. Most shotgunt most nem lehet. Marci, kétféle shotgun van a izéba, ebben a játékba. Ja, látom. Jó, szállsz meg fegyvert. Szerintem melyik jobb, a villa vagy a ütő? Nem tudom, de bugolódik. Ja. De egy kalap kéne nekem meg kopni. Geci? Marci, van fegyvered? Ja. Akkor fedezzé. Hol van? Ja, ott van, látom, Dani. Erőt nem szóltam úgy használni. Várjál, lelövöm. Nem, shotgun. Te hol válsz? Itt is egy. Meghalsz. Amúgy srácok, B. Marci, végignézzük a B. Marci ezt a videót majd utána. Igen. Ha felkerült a YouTube-ra. Ja. Mert majd srácok, majd végignézzük a YouTube-on, és majd B. Marci is majd válaszolni fog. Igaz, Kopim? Igen. És nem tettek róla, hogy te kopasznak születtél. Most srácok, még nézzétek, mi van amúgy a játékban. Gyere egy kicsit ide. De az az én erőm, na kop le onnét.
Na, srácok, ez egy olyan erő, hogy így fel lehet így izélni, de ez amúgy nem erő, hanem ez csak ilyen bot. De amúgy vannak ehhez erők is, úgyhogy... Ja. De amúgy... Honnét lőnek? Ja. Ott. Lelőttem a kolbát. Geci. Hallod, van mit mi? Itt sokan vannak. Nem? Ja. Sennek sincs HP töltője. De Dani, innét szerintem húzzunk, mert már lelőttem 3 embert. Én csak egyet lőttem le. Ja. Úgy neked nem kínálták csöves. Jól találtok HP töltőt. Jó, 5 darabot találtam. Jött fegyver. Az nekem is van. Jó, Dani, itt van még HP töltő, kérsz. Szóval még kérsz egy kis forradát. Dani, nem kérsz? Amúgy figyeljétek, srácok, az erőmet, mit tudok. Ilyen erő is van, srácok. Igen, most kinek segítesz? Az ellenségnek te Nem csőre. segítettem. Amúgy nézzétek még mi van itt, srácok, ilyen kopter. Kell HP töltő, mert még 5-öt találtam. Neked van ez a bambusz izét? Ja. Hol volt a bambusz? Ja, itt vagy. Amúgy kell HP töltő, de ledobom neked. Mely már nekem 10 darabom van. Na, kérsz? Ja. Melyikkel kell kidobni? A izén a táskán. Jó, de nincs táskám. Jöjjön már. Várjál. Táskába kell. Dani, az a gond, hogy egyben van a 2, és várjál, elintézem. Mi sírsz, te paraszt? Srácok, ezt szeretem ezt a Fortnite-ot. Hol bász? Ugye elég sokat elrendezünk a Dani valamit. Ja. Bocs, hogyha most eltűnök egyfolytában, de kopterezést szeretem. Amúgy itt sokan vannak. Dani, Mondjad. tartom gatyát. Gatyát? Ja, neked is van olyanod amúgy. Hol lő? Ott van, Dani, várjál! Isten képességemmel. Ja. Itt van. Rálőttem. Én mögöttünk volt is egy. Ja. Hányat lőttél le? Én 5-öt. Én is 5-öt, Hékás. Amúgy jó ez a bot, ez a... Amúgy az a jó ebbe... Jaj, ne. Leestem. Amúgy erre a helyről menjünk már, mert itt Hallod. Én most elhelikopterezek, hogyha nem tudom. Dani, te neked nincs kopter előd? Mi? Te nincs kopter előd? Váljunk szét, Dani! És hátatalizunk. Én szétválok. Bazd meg! Mi van? Lőnek az. Hol? Ja, látom, de... Várjál! Geci, van AP töltőd? Ja, 10. Nekem nincs. Adja. S hol vagy? Itt. Kifogyott minden fegyverem, ez jó, Geci. Ez jó. Miért nincs HP töltőd? Na várjatok, srácok. Geci, Lőd szét, please. hol lő? Ja, Lőd, ott. Lőd szét, please. jó.
Várják egy távcsú. Várják. Na kell HP töltő? Igen, kéne. Mennyi? 1 Mennyi van? vagy 5. Nem tudom, hogy kell kidobni. A izén megfogod a táskádat, Mi van társa? kinyitod, de csiraj. Innen kidobtam. Nem azt kell kidobnod a táskádat. Ja, bele kell rakni. Kidob. Geci, meg fogok halni. Várjál, kidobom az összeset neked és utána add vissza, itt van. Köszi. De utána add vissza a többit. Persze, persze, ez természet. Ott van. Felszedted? Ja, bocs, itt a nálam. Ott van. 10 vagyunk, kösz. 90. Ja. Srácok, és hogyha nyerünk, akkor feliratkoztok a Danira. Shotgun nem használhattunk? Ja. Ja. És várjál, ez nem HP töltője, nem. És hogyha srácok mi győzünk, srácok, akkor fel kell iratkozni. Gyere Marci, menjünk. Várjál, elő valaki. Várjál, az Isten képessége. De amúgy hol vagy? Szóval itt vagy te kis. SOS! Mi van? Nincs fegyverem! Mi melyik vagy te? Ja, itt vagy. Köszi! Szívi. Csak mondd el, hogy hol lő, és akkor előlő. De engem lő! Jó, ott van nem. Nem látom, hogy hol lő az a volna. Jó, megvan. Vigyázz, Hárman. már csak 3-an. Jó. Az egyiket már látom. De én nem látom. Én mondom, hogy látom. Kis HP-m van, bocsi. Várjál! Lő engem az egyik. Hol van? Na hol vagy te kis személy? Szerintem a hídról jön. Itt van. Nem tudom. Köszi B. Marci. Szívesen. Srácok, akkor megnyertük. Én 9-et lőttem le B. Marci. Én 8-at. Na most mondtam volna. Járcsuk lettünk, láttam. Felvettem az Akkor összes. srácok fel kell iratkoznunk. Akkor fel kell iratkozzatok rám. Igen. Amúgy srácok, ebből még ám lesz, srácok. Ja, még lesz, ne azt higgyétek, srácok, hogy ez ott az utcsó, az utcsó. Amúgy te hányas szintű vagy? Én várjál. Én valamilyen 5-ös vagyok. Silver 5-ös. Te bronz izé vagy, nem? Nem úgy, hogy ezt hogy hányas Ja. szintű. Szintű. Mindjárt megnézem, hogy hányas szintű. Te hányas szintű Én vagy? 36-os. 36. Én azt hiszem 40... Várjál, meg kell nézem, mert bizonytalan vagyok, és... Várjál, ülj le vissza, majd mindjárt mondom. Most srácok, úgy, hogy látjátok az árnyékot, itt van velünk Game Marci. Én 48-as vagyok, mindjárt hol a pénzem? Itt van. Jó, én 37-es lettem.
Ó, még kicsi kéne, 92 kell, hogy 100-hoz. Ja. Most köszönöm srácok, időt adok ezzel, itt volt velünk. Marci, sziasztok! Igen, sziasztok. Jaj. Úgy 102. Sziasztok.